igazából. Na jó, van, menjen az SF, üdvözlök mindenkit. Tegnapi nap, igen, nem streameltem a Szent Patrik napit, azért mert csütörtök volt, illetve meg már előtte megcsináltam a dolgokat, szóval... Bocs, hogy nem csináltam ezt meg. Elnézést. Amúgy valami rohadtul eszembe jutott közbe. Nagyon remélem, hogy ezt nem csesztem el. Elcsesztem. Megcsináltam én a háborgómmal tegnap az SF-et? Mert ezt fejlesztettem, és most azért 112, mert a fejlesztés közben nem tudod lejátszani. Szóval ezt gondolom azért 112. Szerintem megcsináltam tegnap az SF-et. A háborgóval. Később, de szerintem megcsináltam, aha. Mindegy, lényeg a lényeg, pereg az SF. Nem tudom, melyik karaktert nyomjuk igazából. Tök mindegy, mert arra nyelventem, ha megcsináljuk igazából mind a két karaktert. Ha van bármi kérdéstek a játékkal kapcsolatban, akkor nyugodtan tegyétek fel. Arra nyelventem van bossi eventtel, illetve lélek event, kedvenc eventtel, amik egyébként egész jók. Mi a fene ez? Streambe karakter véleményt mondani? Streambe nem, de offstream írok. Norbinak már válaszoltam közben Discordon egyébként. Nyilván nem tudtam a leghosszabb üzenetet írni neki, dolgok hiánya véget, de ja, erre viszont meg stream után válaszolok szerintem, ha minden igaz. A boszorkány event egyébként jó event lenne, de valamilyen szempontból mégsem. Mert azért a boszorkány event az már tényleg azoknak az embereknek van, akik már nagyon a late game-ben játszanak. Vagy csak tényleg az a pár millió gold az számít ilyen szempontból. Hát a rúnák például, meg a fejlesztéseket nem láttam a Norbinál, szóval az teljesen más. Tehát az nehezen jött ki. Szóval bocsi, hogyha esetleg ti a Lucky 22 kódot nem tudtátok beváltani, mert hogy nem informáltalak titeket, vagy valami. Mondom, tehát az a poén, még én sem kaptam semmilyen értesítést az eventtel kapcsolatban. Nyilván a játékon belül kaptam, de én szoktam külön értesítést kapni erről, azért mégiscsak együttműködésről van szó. Mindegy, hát én nem hozom fel nekik, hát ők tudják, vagy gondolom nem tartották olyan fontosnak, vagy tök tudja. De ja. Karakterednél a háttérkép? Igen, volt a Hellovator nevezetű event, és mivel az adott szerveren lévő céhünk második helyezést ért el, ezért ilyen lett a hátterünk 60 napig, egészen nem tudom, hogy itt írja pontosan, hogy még hány nap van hátra ebből. Nem, azt nem írja. Event végétől számítóan 90 nap, ami amúgy egész király. 88 az szinte jó, az 59 ezek is gyűjtőalbum? Mondnám azt, hogy igen, de nem fogok erre jó választ adni, és nem is fogom azt mondani, hogy igen. Azért, mert a gyűjtőalbumnak nem arról kell szólni, hogy szintedhez képest arányosan mennyire jó. Olyan nincs, hogy jó, olyan van, hogy rossz. És ez azért hangzik hülyén, mert ha magadnak előre megcsinálod a gyűjtőalbumot, akkor te azzal megteszel magadnak egy szívességet ilyen téren, meg a C-társaidnak is megteszel egy szívességet, mert minden nagyobb a gyűjtőalbumot százaléka, annál gyorsabban fogod tudni az XP-t szerezni, mert ugye ennyivel több XP bónuszt ad. Tehát a te esetedben 59% XP bónuszt ad, ugye, mert annyi van a gyűjtőalbumodban. Tehát, hogyha azt kérdeznéd, hogy 80-as szinten, vagy 88-as szinten 75%-os az album, akkor is azt tudnám mondani, hogy nem mondanám, hogy jó, meg nincs, hogy jó, de van olyan, hogy rossz. Mert nyilván 25% az retek rossz, nyilván. De 88-as szinten már ki tudod gyűjteni a Szent Grált magadnak, mert ha megvan a több mint 50% az albumból, akkor most már a villogó itemeket, amik nincsenek meg a többi ember, vagy nincs meg az albumodban, valamelyik játékosnál villogóan jelzi, akkor az azt jelenti, hogy az albumodban az az item hiányzik. Mondanám, hogy megmutatom, de mind a két karakteremben megvan az összes item, szóval nem tudom megmutatni. Nekem megvan teljesen. Tehát a felderítőnél 100%, mágusnál 100%, harcosnál 100%, értéknél 100%, szörnyek hiányoznak nyilván, tehát az, hát meg az achievementek, de a szörnyek hiányoznak, ugye az a youtuber kazamata, és itt is a youtuber kazamata hiányzik. Itt annyi volt a cink, hogy volt egy pajzs, ami a szerveren csak egy embernek volt. Az a pajzs. Az ezen kívül senkinek nem volt meg. Az is úgy volt meg neki, hogy az inventoriában benne volt, de azon kívül meg nem. És így ennyi. Ami meg rohadt vicces volt szerintem. Mi a fene? Hulk nagyon elő van. Nagyon nyomja a főnök. Na, pörgessünk közben itt dolgokat. Egy órában simán bele fogunk férni. Szerintem aranyeventnél úgyis a legrövidebb küldikre megyünk általában. Szóval nagyon menők vagyunk. Bali, köszi a hostot! Mi úgy csináltatok? Pereg! Bali lemaradt a mai stream legjobb válogatásairól egyébként. Pedig szerintem nagyot ment. Sziasztok srácok, én iszok közben, már szar a hangom. De csak azért, mert folyamatosan beszélek, tehát visszaáll ilyenkor, csak
innom kell rendesen. Csillagharmat völgy, nyomód. Hoppá! Lenne ilyen szerencsém a háborgóval, rohadt életbe. Oh, yikes! Thank you guys so much for the host. Tökéletes. How's everybody feeling tonight? Úristen, mekkora angol szavak! Nem fogom ezt erőltetni, bocs. Abba is hagytuk. Abba is hagytuk. Mindenki, aki lélegzik, szagos, mondtam, hogy már ennél kreatívabb nem leszek. Én se. Én se feltétlen, nyugi. Csak nem tudom. Az baj. Egyébként én próbálom fejleszteni az angolomat, amennyire lehet, de tudjuk, hogy itthon mennyire ítélőképesek az emberek. Én meg addig, ameddig nem fogom anyanyelvűen beszélni, valamennyire addig én egy büdös szót nem fogok a számon kimondani angolul. Csak ha muszáj. Köszi szépen. Szóval, ja. Ez pontosan ilyen. Ez olyan, mint amikor valaki énekelni próbál és beszólnak neki. Nem olyan, mint az X-faktorba, hogy kimegy X-faktorba, aztán azt mondják, hogy nem énekelj, és azt mondják, hogy énektanárnál jártam, meg tudom énekelni a 4 oktávot, meg ilyenek. Ez teljesen más. Karpiosz, köszi a Prime szabodat, köszönöm szépen. Én nem tudom, hogy SF host alapján jöttél, vagy sem. Hát ez egy magyarul megköszönés van, mert ez egy magyar csatorna, ettől függetlenül. Köszi szépen. Igazából. A Buttonnak van egy ilyen jó kommandja egyébként, hogy... hogy is van nála? Azt hiszem faculty language. És akkor ott van, nem tudom, vagy 15 nyelven, hogy angolul beszélj kérlek, mert ez egy angol csatorna. És így le van írva ez magyarul is. Ja. Gondoltak a magyarokra is. Ja, csak eleget kéne innom, meg nem kéne itt beszélnem. Szóval szerintem ezzel nem lesz szink amúgy. Csak így a streamelés, tehát iszok, akkor meg már egy fokkal jobb a helyzet. Oh, boy. Az még nem akarom az össze... Áh, az baj lesz. Basszus. Meg lassan megvan az aréna menedzser. Már amennyire próbálok erre figyelni. Én már szerdán szarú voltam. Sokkal rosszabbul. Hát 38,5-ös lázzal ültem streamelni. Amit én akkor nem tudtam, csak utólag. Ja. Te jó ég, Bali, mi a faszt írsz? Te jó Isten, miket? Azért ez fájdalmasan rossz volt, nem gondolod? Mi vagyok én, 45 éves öreg ember? Vagy mi van? Hát mondjuk, az, hogy nem sikerült az esti hancúr veled, Bali, bazd meg, erről nem tehetek. Hát most majd legközelebb. Hamagrát szedjen az, aki amúgy... Na mindegy. Felderítő vagy druida jó free to play? Szerintem mind a kettő nagyon jó. Én inkább felderítőt játszanék. Fölösbe megmaradt. De jó megy. Fölösbe megmaradt 32 bit. Fölösbe megmaradt 100 dollárja, kinek van? Köszi szépen, Montreb, a 32 bitedet. Köszi szépen. Ja. Azt engem hol érdekelnek, kik vannak itt a cseten? Én csak anyámat szeretem amúgy is. Na, adjuk már. Akkor a hülyeségeket. Jó Isten. Köszi szépen a szabot! Még subgiftelget. Kösz szépen, Pankás, a 11. random subgiftelget a csatornán. Devzeznek? Vagy devezeznek? Devezeznek. Használjátok szeretettel az emótokat. Kösz szépen. Vonat. Várj, nem most van vonat. Fene se tudja. Köszönöm szépen, srácok, lányok a támogatást, nagyon kedvesek vagytok. Örülök, hogy szombaton nem vagyok, mert nem tudjátok eldobni rám a pénzt. Köszi szépen a lehet valami értelmesebbre el tudjátok verni. Hát mit csináltok, jó emberek? Bazeg, hónap közepe van, és nektek fogalmatok nincs arra, hogy ebbe a kicseszett hónapban mennyi jött eddig. Úristen! Tehát, hogy így, te jó ég. Valondok vagytok ti. Balázs, kösz szépen a 7. subgiftet, köszönöm szépen. Zalánnak, használ szeretettel Zalán az emótokat. Zoltán, köszi a biteket, köszi szépen. Peregnek a dobozok, köszönöm srácok, nagyon kedvesek vagytok. Mondjuk azt tényleg nem tudom, ha valaki így okosabb így a Twitch-en belül, az mondja már meg, hogy itt ebben a hónapban Bellának volt, van ilyenje, előző hónapban másnak, hogy valaki subgiftel, de nem írja hozzá a havi csúcshoz.
a felhasználót. De ha bitelne, akkor azt felírná. Ha a top 10-be lenne, persze. De a subgifteket, vannak felhasználók, akiket nem mutat a havi csúcsba. Ez mi miatt? Meg nem változik a badge-nek a... Nem változik a badge-nek a színe. Mert tegnap óta 15-öt giftelt, és csak az egyes badge van meg. Tehát se az 5-ös, se a 10-es. Tehát be tudod állítani, hogy ne kerülj fel a havi csúcsra, hogyha támogatsz valakit? Be lehet ilyet állítani? Amíg így kinézném a Twitchből kvázi, de arra ott vannak az anonim subgiftek, nem? Lehet ilyet beállítani? Ez érdekes. Hát a streamernek jó érzés, ha látja a havi csúcsba, hogy végtelen támogatás van, nem? Amúgy nem tudom, fogalmas, hogy ez hogy működik ilyenkor. Szia David! Nem megérkezett a főnök, ugyebár. Ja nem, bocsánat, ellenség, mert nem vagyunk C-társak természetesen. Nem akarsz anonim lenni, akkor ilyen is van. De te szándékosan beállítják a felhasználók. De akkor ugye meg a badge-et sem kapja meg? Én meg nem látom azt, hogy hanyadik subgiftje a csatornán. Mert most ugye itt Pankánál volt, hogy 11-dik, Balázsnál volt ilyen, hogy 7-dik. De most is giftelt 5-öt Bella, és nem jelezte, hogy hanyadik subgiftje a csatornán. Nyilván tudtam, hogy tegnap 10-et giftelt, ma meg 5-öt. Csak tudod, ez egy kicsit fura. Őszintén szóval ez kicsit ilyen fura. Igazából. Legjobb free-to-play karakter a druida? Is. Három alapkasztal mindig jól jársz. Mágus, harcos, felderítő, zseni. Ha izgalmas karaktert akarsz alapkasztok közül, akkor játsszál mágust. Nem jársz fel a rosszul szerintem. Meg végig spameljük goldért a dolgokat természetesen. Ezt lesnatoljuk a rákba. De engem is úgy leütöttek itt a hatos szerveren, hogy hihetetlen. 11-dik, de voltam 10-dik helyen is. Ezt leütöttek 60-ig. Milyen közellenség vagyok a szerveren, vagy mi van? Az ellenséges C, az folyamatosan letámad. Hát mi? Mit ártottam nektek, haló? Jó, mondjuk nem csak az árt van, hanem a... Máti C. Régen azt hiszem ott voltam, mint C. Mi közellenség vagyok az embereknek, vagy nem tudom. De rossz. Tiszta rossz. Fél C-ről leesik a poti, ugye azt, ha visszamész. Fogok a tökön versenyezni. Figyelj, én úgy vagyok ezzel, érjem el az 500-os, legyen egy jó értelemstatom, te 2-1 arányba szeretném, tehát jó lenne itt 100-zel, itt meg ugye az 50, hát ott már 55-56 ezzel lesz, ha itemeket fogok majd cserélni itt a 30 szinten belül. Legyen 2-1 arányom, világi lesz, te jó Isten. Tehát azt hozzá kell tenni, hogy oké, hogy itt vannak legacuccok, meg minden, de 470-es vagyok, hát nálam ilyen 50 szinten nagyobb emberek vannak. Azért ez mégiscsak, inkább random faktor. Jó van már, 1-1 arányos, Mr. 1-1. Mr. 1-1. Itt a izé, nagy riválisok megjelentek amúgy a chaten. What the fuck? Én izé, nagy SF gyűjtőhely vagyok, vagy mi van? Én adom, tehát én örülök, hogy tudok képviselni ezzel valamit legalábbis. Jó, mert csak letoljuk a küldiket, tehát azért nagy különlegességek nem lesznek, mint egy eventen. Ja. Hát meg az SF-nek tényleg az a lényeg, hogy ez egy hosszú távú játék. Tehát hiába van az, hogy végtelen pénzzel végigrindolod, mint az állat, de van, akik 10 éve játszanak a játékkal komplett. Több éve játszanak, mint amilyen éves nézőim vannak néha a Minecrafton, vágod? Van ilyen bájtást, hogy fontos ajándékozó jelv és ajándékszámló elrejtése. Baszdmeg, ha nem hozom fel nektek ezt a témát, fogalmam nem lett volna erről egyébként. Mr. 1 per 1, innentől Mr. 1 per 1 leszel. Meg is van oldva. Harcos mágus. Hát, azt nem mondom, hogy közel 2 milliárd gold, mert azért nem. 400 millió már össze lett gyűjtve előtte. Szó-szó. Nem, jó, lesz így, és akkor 100 milliót megkapjuk. Mert nyilván itt a legrövidebb küldikkel azért szerzett becsületet az ember. Ez nyilván más. Statuljunk már, mennyit tudunk. Ami megvan 25 ezer közben, tehát tökre gyorsan haladunk. Így csak értelemre statulunk igazából. Marad 3 millió goldunk? Ja. 3,3 millió goldunk marad. Nem teljesen, ezt még át kell nézni. Ezeket el kéne itt dobálni minimum.
128, 8 millió goldunk marad. Azért tartom meg, mert mit látjátok a lelkem száma, ha hozzáadok egyet, akkor 2 milliárd lesz. És nem szeretnék pazarolni, bár mondjuk rohadtul lényegtelen, tehát itt kvázi elmegy a semmire, de legalább együttésből le tudjam verni amúgy a támadó emberünket. De mondjuk ez a 8 milliónál nem volt egy jó ötlet, azt hiszem, hogy jóval kevesen marad így. De mivel másfél milliárd maradt, akkor legalább így hozzácsatolom. Most mást amúgy se lehet sejt, az aranytárnát fejlesztem, tehát hogy ezen kívül aztán kajak nincsen semmi. Basszus, 2178-as fejlesztés, hát ez beteg. A goblin, egyetlen egy goblin elveri a top 1-et. Nyilván azért egy ekkora fejlesztés, mert azért igen. De én adom, ha tetszik ez a taktikád egyébként, tehát hogy nyilván nincs olyan, hogy mi a jó vagy mi a rossz. Jó, még van olyan, hogy mi a rossz, de nincs olyan, amit nem lehet pótolni, vagy legalábbis egy taktika mindig van általában. Mondom, én a 2-1-ben szeretném így fejleszteni majd a karakteremet, aztán kiderül, hogy jön össze. De mondom, itt például a legjobb példa nálam az a Max így közeli szinten. Bármikor azért nála sem legakövek vannak. De amúgy ezt nem értem. Tehát vannak lega itemek. Nem is egy. Van erőd event. Ha csak naponta 3 követ összeszedsz, kapsz lega követ, ami sokkal jobb, mint a fekete. Miért nem cserélik le? Tehát kérdőjel. Nem is kell gombába. Lecseréled a követ és cső. Érted? Lecseréled kvázi a követ. De nem tudom. Jó, persze nem mindenki meta játékos, tehát itt a hatos szerven azért nyilván nagyon régóta játszó emberek vannak. Lehet, hogy valakinek, jó, azt mondanám, hogy fogalma nincs, mert azért van. Ha legalább ott vannak a lega itemek, érted? Nem tudom, nekem ez furcsa valamiért. Hát mi alsó hangon 1500-as izét. Jó, hát annyit azért nem. 1300-as kis lega köve. Hát, az annyit se. Még mennyi volt a nagy fekete köve, várjál? Ezt valahogy úgy is ki lehet számolni. 1400-as kis kövek jönnének az ő helyébe valószínűleg. ...3830 van az őrzőn? Én azért nem az őrzőt fejlesztem, mert sokkal epikebb, hogy egy goblin elver valakit. Egyetlen egy goblinom. Meg akkor szoktam értseni tényleg, hogyha tele vagyok lélekkel. Tehát itt a lélek eventnél iszonyatosan jól dobja. Erőd eventnél meg bassza dobni ezeket, már bocs. Tehát, hogy... Erőd eventnél, tehát amennyire dobja nekem a nyersanyagokat... Vicc kategória. Majdnem mellé tettem. Let's go! Na hát ez sikeresen kudarc volt. Meg vagyunk mindennel. Kazamatákat megpróbálhatnánk majd mindenképpen. Háborgónál jobban érdekel ez a nyersanyagosdi, mert ott meg szeretném fejleszteni a drága kőbányát természetesen. Na itt egész jó ellenfeleket dobál. Ó, tökéletes! Maradék 11-re. Egyet elbukva. Hát nem. Jó, hát nem. Jó, így már nem lesz több. Hello guys, szia Exit. Mennyi gombád van? Sok, ahhoz képest, mert nem fejlesztettem erődbe semmit. Kincstár az már lassan fullos. Lassan. Szeretném majd a drága kőbányát folytatni. Azt hiszem 45-osom megállt. 46-osom. Azt is egyszer fejlesztettem, mert túl sok volt a fám, azt hiszem. Aztán nem akartam, hogy stackelje folyamatosan, még nem akartam tárolni az inventorimba. Már most már tudnám, mert van bőven tárolóhelyem, tehát azért na... Egész jól haladunk a dolgokkal. Ha azt nyitok, kapok segítőket? Ha megcsinált az első 9 kazamatát. Tehát, hogy itt már számozza is a kazamatákat. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Jó. Nincs 15-ös kazamata. Ezt el kell fogadni. Nincs 15-ös kazamata valamiért. Nem tudjuk, melyik a 15-ös kazamata. Valószínűleg nem a forgószél és nem is a torony. Holnap küldök bitet? Offline? Nincs stream holnap fölni? Vagy tudod mit? Ne nekem küld! Ha az SMP tagok közül valaki streamelni fog holnap, dobd rájuk! Nagyobb szükségük van rá, hidd el nekem. Nem azt mondom, hogy nincs pénzük, érted? Az én a...
nem azt mondom, hogy én nem értékelem, csak érted, azt mondom, hogy ha már én nem streamek és mások fogják, akkor érted. De olyan automata host listára, hogy nem adtam még hozzá senkit így a csapatokon belül. Fél pillanat, srácok. Nem fontos kitakarni a gombáidat. Csak az emberek szeretik fontosan felhozni ezeket, hogy mennyi gombád van? Mint hogy alapvetően egy SF streamnél ez amúgy számítana. Mert tegyük fel, van 1000 gombám, vagy van 100 millió gombám. Ha most azt fogom csinálni, hogy elmegyek kazamatázni, és ezt csinálom, amíg le nem rohad az ujjam, mit számít? Azt mondják én, hogy lement a 100 000 gomba 99.800-ra. Tehát érted, miről beszélek? Az embereket ez valamiért nagyon érdekli, szeretik felhozni ezeket, meg ilyenek. Igazából, szóval, ja. Örülök, hogy már nem téma egyébként ez szerencsére. De kaptam már nagyon erős vádakat is egyébként. Vagy attól függetlenül, hogy nekem együttműködésem van az SF-fel, attól függetlenül, hogy támogatott játékos is vagyok, nyilván ezt nem szoktam titkolni. Nincs miért, de lényeg a lényeg, hogy ezek járnak dolgokkal. És az emberek valamiért mindig felhozzák ezeket a dolgokat, hogy ha ez nem lenne, akkor nem tudnál érvényesülni. Hol akarok neked érvényesülni? Kinek akarok bizonygatni? Érted? Hol érdekel, kinek milyen baja van? Bocs, csak egy pillanatra kikapcsoltam a kamerát. De ja. De volt már, amikor egyszer elfejtettem eltakarni. Most mondjuk ott nem volt egy őrült nagy összeg, azt hiszem, bár nem emlékszem rá. Meg alapvetően a gombát azt erőd fejlesztésre szoktam nyomni. Most arra a legfontosabb. De mindegy, ezért van eltakarva, és nem, nincs témába, érted? Csak néha az, hogy neked tényleg végtelen van, mert úgy van eltakarva, mint hogyha tényleg nem lenne ott semmi szám. De én úgy gondolom, hogy én szerintem tartalmilag nálam nem ez a lényeg. Én nem spamelem a kibaszott gombákat amúgy sem. Mint ez ilyen nagy grindoló játékosok, hogy izé. Hallod, nézzük már meg, hogy megy ez a kazamata. Tehát ez nekem élvezhetetlen. Nyilván amikor haladsz egy szerverrel, első nap, mit olyan grindolni akarsz, hogy ott legyél a C-heddel a topokba, az megint más. De hát én úgy is látom, hogy mire van esély, meg mire nincsen. Még én offstream nem szoktam spamelgetni kazamatákat. Vagy ha véletlenül elverek egy kazamatát, akkor azt megmutatom nektek utólag. Ilyen azt hiszem nem volt, mert ezt streambe vertük el. Itt nagyon szépet hozott a felderítőm, te jó Isten. Zseniális. Zseniálisat ment egyébként. Nem basztam el amúgy. Nem, szerintem nem csesztem el. Ami lehetséges, hogy nagyon spammeled, akkor bebagol is beadja? Nem. A bebagol része igaz, de nem bebagolva adja meg, hanem bebagolva nem tud lementeni a kazamatát. Az van, az sajnos van. Relatív csak időrövidítő amúgy ez a gombázás így kazamatába. Nem hiszem, hogy ezzel bármiféle glitchet ki lehetne használni. Mert én legalábbis ezt gondolom. Aztán, hogy mi ebben az igazság, nem tudom, V55-ön leszek? Biztos, hogy nem. Nem szeretnék aktuál szervereken részt venni. Nem hiszem, hogy én kellek az aktuál szerverekre. Tehát, hogy azért, hogy legyen egy kódom, amit tudtok használni 2 hétig, arra vannak más emberek, akik szintúgy csinálják az SF tartalmakat. Akár Alex, akár Bali, de szerintem már ők se vesznek részt minden szerverem. Nekem itt van ez a 2 karakterem. Ezektől elkérik néha, hogy hogyan fejlődök, hogy mennyire halad a karakterem, használom-e ezeket a karaktereket adáson kívül is, persze, hogy használom, hát basszus. Nincs olyan nap, amikor elsefeznék, de érted, szóval nyilván tőlem azt kérik el, hogy hogyan haladnak a karaktereim. Érthető okokból. Úgy lepörgettem itt a kereket? Jó, lepörgettem. V69-re, jó, mondjuk az elég poénka. Ez még elég poén amúgy. 6 millió. Lúcsóra? Nagyon jó.
Jó, létsz, könyörgöm, legyen meg a 100 milla, mert sírni fogok. Rettentetetlen mód sírni fog. De ezt a kőnél nem adja be amúgy. Fú, de szemét vagy. Ó, de, nézd csak meg. Mit csinál? Elbassza. Hát a négyre adna 6 milliót. 6 milliót adna, azt hiszem. Kőből. Talán. Lehet rosszul mondom. Na mindegy. Erre van egy százalék arány, csak... Ja. Azt nem tudom, hogy az 5-re mennyit adna. Lehet, hogy én vagyok, hogy nem 90 milliót. 30%-át dobja, 30 milliót ad. Mert elvileg itt már a 30%-át kell, hogy adja amúgy az összcuccosodnak. 90-et az a fad. Ha minden igaz. 90-et azt hiszem a fad. Vagy csak dobja be most mind a kettőnél az ötöt, és akkor megtudjuk. Érted? Engem az is érdekel. Oh boy! Na? Megindult az első? Persze, hogy nem. Külné dob már ilyeneket, te! Szerencsecsomag. Aj, de istenem. De jó. Hát az nem vicces. Nem, hát rengeteg próbálkozás, hát hiába van az, hogy 0,25%-ot van egy kazamata ellen. De az nem azt jelenti, hogy ez a 0,25% lehetetlen. És ha annyit próbálkozol, akkor nagyjából egyszer úgyis összejön. Még akkor is, hogyha rohadt nehéz. Hétfőn lesz adás legközelebb, így van. Atya úristen, de úgy dobja a fákat amúgy, hogy ez valami fájdalmas, de a köveket egyáltalán nem. Fú, de szomorú amúgy. Ez olyan rossz látni ilyenkor. Érted, pár millió hiányzik a fulloshoz, és nem adja meg. Nézz oda! Ez viszont tetszik, ez jó. 190 nyert becsület? Nyomód. Persze, hát valamikor beadja. Nekem is vannak olyan kazamatáim, tényleg olyan minimális százalékkal adta meg. Lecsúsztam a székről komplett. És bedobásnak van értelme? Persze! Dupla áron tudod eladni a cuccokat. És a buszorkány event az azt tartalmazza, hogy az összes itemet ilyenkor duplán el tudod adni. Yeah. Ez akkor nagyon jó, amikor már nagyon late game-ben játszol, és a gold neked kell arra, hogy amikor éppen boszorkány aznap mondjuk fegyvereket ad el, akkor te az itemedben lévő, tehát itt ezekben lévő fegyvereket eladogasd. Ha nadrágot, akkor nadrágot, és mindig gyűjtsd ezeket. Ezt azért nagyon a late game-ben javasolják, vagy javaslom én legalábbis, mert akkor ott már nem kell gyümölcsöket szedned, hanem ugye fel tudod venni ezt a tekercset, és akkor kaphatsz random itemeket ugye a küldikből, ami alapvetően nem dobna. Bár mondjuk szerintem ez a nyersanyag miatt sem annyira ajánlatos. Nem tudom, én hiszem és vallom, hogy ez amúgy csökkenti az esélyt a gyümölcs szerzéshez. Szerintem fix. Hallottam olyat, hogy nem csökkenti elvileg, mert mit tudom én, de nem tudom, ebben a tudatban élek. Nekem csökkenti az esélyét. Én valahogy mindig ezt tapasztaltam, hogy lehet, hogy csak bebeszéltem magamnak, tehát ki tudja. Ja. Nem kell tovább fejleszteni. Órak háború. Ez is normálisan le kéne statolnom. Itt most nem csak az erőre statolok, hanem most már kitartásra is kéne. Legalább a 30%-át, vagy legrosszabb esetben 25%-át. A szerver összevonás az a legnagyobb projekt, amit szerintem meg kellene, hogy csináljanak. Én nem tudok erről semmi infót. Volt már az, hogy a beta szervernek lezárták itt az önkéntes dolgát. Tehát a beta szerver van még, de már napi gombát nem adnak. Nem tudom, hogy ez azóta változott-e, tehát én nem tudok erről semmit. De az ugye egy teljesen új szerver motoron ment. Nem úgy, mint a speed szerver, az egy rakás szar volt, az mindenki tudja nagyon jól. Tehát az a leguncorrectebb dolog volt szerintem, amit valaha megcsináltak volna tavaly. De ja. 9 évesek zaklatnak, mit csinálja? Kezdje el streamelni és megszokottá válik. Na szóval, nem ide. Nem ide. Húsvéti locsoló pénzt. Szerintem húsvétkor egészen biztos, hogy lesz legakazi. Ha tippel nem kéne, akkor tuti. Hát, csak nem tudom, hogy pont a speed szervert, tudod, ahol a legtöbb pénzt elköltik az emberek, érted, egy hónapon belül. Tehát zseni.
koncepció önmagába, de az, hogy az első nap teljesen leállt, és nem lehetett felmenni normálisan, mondjuk a felléptél is úgy laggolt, mint a szar. Rossz volt azt a tesztre lerakni. Ott nyilván gondolom teszteltek valamit nagyon, csak nem számítottak arra, hogy ennyi ember fog egyszerre regisztrálni. Nem tudom, 12 év távlatában szerintem, na mindegy, utólag mindig okos az ember, vagy más szemszögéből. Tehát én nyilván tudnék okosabb lenni, érted így kigondolva, de mivel nem én foglalkozok ezzel, kb. Ezért nulla beleszólásom lenne. Amúgy ezt nem tudom. Azok a játékosok, akik egyébként nyertek custom portrait a speedzeron, azok megkapták-e? De mondjuk én is a portrémat fél évre rákaptam meg, mert én nálam akkor intézték ezt, amikor a V46-nak az első napja volt, tehát az január 15 volt, és nyáron kaptam meg a portrét a V50 nyitásával. De azt mondjuk tényleg jó lenne valahogy, hogy például hogy az SF botokat rohadtul ki lehessen tiltani amúgy a játékból. Lehet, hogy sokkal kevesebb játékost produkálna ilyen szempontból, és mondjuk ezért nincsen gondolom feltüntetve a játékos szám egy adott szerveren, de mondjuk ez így egy annyira jó példa lenne, hogy az ember nem csak azt nézi, hogy mik a legújabb szerverek, hanem azt, hogy melyik szerveren játszanak arányosan a legtöbben. Ez annyi tudna segíteni. Én hogyha a Playanet dolgoznék, én addig ütném az ajtót, addig, ameddig ezt a javaslatot nem fogadnák el. Hát ne viccelj már, ez annyira jó lenne. Iszonyat menő lenne. Free-to-playben nagyon jól lehetett szerezni a gombát, tök jó vonal, lehetne több ilyen. Biztos lesz még Hellovator valamilyen köntösben. Tőlem is már elkérdezték a véleményemet, hát én sok mindent nem tudtam mondani, mert ugye annyira új volt, hogy nem lehet mihez hasonlítani. Legokazihoz tudtam maximum, de hogy annak a koncepció is teljesen más ehhez. Jó vacsizást, Exit. Jó halúzást! Meg ilyenek. Az ordítozós TikTok bácsi. Igazából. Na itt is végig kattintgatjuk. Amúgy annyira imádom a Gold Eventeket. Bár minden hétvégén Gold Event lenne. Erőd Eventtel, ó de jó lenne. Idő után meg már azt tudnánk. Nem baj, most jönnek igazán jól a dolgok. Húsvét. Volt itt a Lucky Day, meg majd kövi héten is lesz amúgy. Ha úgy jön ki az event széria. Nagyon remélem, hogy a kövi héten is lesz ugye. Ez ugye 3 napig. Jó ég, mekkorát fogunk menni. Csak ott azt hiszem nem erőd event lesz. De várja már ott. Mi is lesz mellette? Hol van, várja? Ott egy jó ég, erőd event lesz mellette! Azt a kurva! Ne viccelj velem, erőd event lesz. Ó, te jó ég. Kedvenc event az most van? Igen, igen. Ó, te jó ég, kedvenc event lesz. Vagy erőd event lesz. Nyomód. Legjobb dolog a világom. Az értelem szedtem, mert én még nem haladok sehol a mágusnál. Lehet, hogy most kéne droppolni ezeket. Jó, de valakinek ez a hobbi, hogy milliókat öl bele egy új szerverbe, hogy így megmaradjon a neve a community-n belül. Csak nem mindegy, hogy mondjuk egy community-n belül hogy viselkedsz. Ez tud ellenszenves lenni az embereknek. Achilleus még nem kapta meg a portréját? Ő a magyar srác, ugye? Feltételezem. De nem látom, Domi! Nem látom! Nem forog... Mondjuk... Nem tudom... De nem... Eltakarják a fák! Max, ha kimennék a lakásból és körbenéznék akkor, de... Annyit nekem ez nem ér meg. Ez most nagyon jól jött egyébként, nekem is sokat segít a statolásban. Meg hát persze ezeket mindig ki kell használni. Nekem ezért nem tud ez a játék unalmas, hogy mindig olyan eventek vannak, amit tudom, hogy nem szabad kihagynom. Muszáj megcsinálni. Jó, itt lesz bőven. De fura, hogy egyik karakterem ne se írja amúgy, hogy tele van az inventorim. Itt még írhatná, itt még annyi tárolom nincs. De azért na. Hát mondjuk, hogyha 1 milliárd... Hát, azt csináljuk úgy, hogy 1 milliárdot lestatolok, a maradék 400 milliót, azt meg megy HP-ra. Szia Attila, szép estét! Ez az SF content pedig a Watch csatornán holnap lesz fent. Ha valakit nagyon érdekel, persze. Legyen így.
így. Idegesít ez, hogy nem egész kerek a szám mind a kettőnél. Kis tömésű ázsiai Adonis ott a bal alsó sarokba? Én vagyok free! Azt a mocskos 5 kilóval kevesebbel. Nem hiszed el nekem. Ja. Valakinek tényleg az a grinders. Voltak olyan emberek külföldi szervereken, akik azért törölték a karakterüket több év játszás után, mert ők nem tudták kihasználni az első kedvezményes csomagban lévő 3 szintfejlődés bugot. És azt mondták, hogy nekik ez annyira unfair, és annyira rossz, nem tudták kihasználni, hogy így nem tudják visszahozni a versenyt. Kajak, vannak ilyenek. De az nem magyar agy. Az nem magyar agy. Az totálisan nem. Az egy következő szint, amit én valószínűleg soha nem fogok megérteni. Látom a Ferenc 18-as kontentjét? Nem, Covid, de úgyis meg fogod mutatni szerintem. Mondjuk egy Ferences az érdekel, mondjuk egy zsebibabás az már kevésbé. Amikor tudod, így kirakják TikTokra ezeket, hogy az adott ilyen izé, ilyen hírhet tartalomgyártó, akit mindenki utál, érted, hogy kicsapta másnak a béniszét, és érted, mindenkinek az az első komment, hogy linket valaki küld. Nem tudom, várjunk kiszok, bocsi. Ha valakiről kiderülne, hogy felvette videóra azt, hogy kicsapta egy madár, szóval... Ha valakiről kiderülne az, hogy felvették videóra, hogy megöl egy kutyát, feldarabolja, megpirítja és kiossza a családjának, arra is az első komment lenne az, hogy küldjetek már linket. Tehát az emberek vagy ennyire kíváncsiak, vagy tényleg tudni akarják, hogy ő volt az az illető, vagy sem. Fészkamerába rázza a faszát? Hát Ferencnek volt egy magányos estéje ezek szerint. Meg tudom érteni, bazd meg, ekkora Adonisként nem mindenki lehet a tiéd. Ez már tényleg unalmas lehet. Amúgy. Az alsót. Hát nem tudom, de az emberek mindig kíváncsiak az ilyenekre. V1-ben attól a mai napig nem csináltam meg a naturalistát. Nem tudom mikor csináljam meg. De rohadtul nem vesz rá a lélek, hogy megcsináljam. Mert nyilván, hogyha C-es támadás van, hogy részt kell venni. Második legerősebb játékos vagyok a C-be. Lehet kellene a segítségem. Hát nem tudom. Érdekes, nem tudom egyébként. Most azt hiszem a C-csatát a csata előtt 5 perccel fogadtam el. Későn keltem fel sajnos. Hajnalban még nem indították el. Vagy éjfél után, amikor én néztem persze. Szeretnék majd talán egyszer nézni setupját, de azt akkor, amikor nem számítotok rá. Nem az, amikor az emberek kérik. Tehát az a lényeg, hogy pont akkor, amikor az emberek már nem kérik. Na, akkor nagyon szívesen csinálnék. Szládoztam? Szerintem le. Nem emlékszem. Biztos. Akkor a számrendszerek ezek, hogy ki az Isten jegyzi meg. Küldjél már linket. Hát még fejbe el tudom képzelni, hogy a Ferenc az éppen egy webkamrába kirázza, tehát hogy... nem hiszem, hogy ez a képzeletem ne tudná elképzelni. Vagy az agyam ne tudná elképzelni. Nézhetnénk pár kazamatát, csak előtte még megvárom az arena menedzset. Nem tudom, hogy a háborúnál lenne több esélyem kazamatákat megpróbálni. Hát, mondjuk nem tudom. Nézzük meg a háborúnál, bizti, ami bizti. Most akkor megtudtam tegnap, hogy április 3 az vasárnapra esik. Ott a jó ég. Vagy nem tudom. Nem tudom, hogy az április 4-i hétfői stream az majd milyen állapotban lesz majd az én esetemben. Az kurva élet, hogy nem itthon fogom tölteni, vagy ha itthon, akkor nem egyedül. Azt muszáj lesz megtudni. Arena Manager az mindig drágul, hogy veszed a Kalmártól a dolgokat? Igen. Viszont annyi, hogy miután jön a plat az mindig 100 lesz darabja. A platosok mindig 100 lesz darabja, 200-ig megy fel az érték. Tehát nem tudom, mennyi a legolcsóbb, lényeg, hogy mindig megy felfele. Azt hiszem, talán 25, 50, 75
100, 125, 150, biztos, valahogy szerintem 25-ös évvel megy fel. Lényeg a lényeg, hogy 200-ig megy fel, és 200 a legtöbb. Mint a speedért, mint az aranyért. Tehát hiába veszel 25-ért speedet, mármint boostot, érted? Nem azt a speedet. Az arany az ugyanúgy 50-be fog kerülni, mert egységbe rakja a boostot ilyenkor. Nem az, hogy a speed és a gold bónusz külön van. Érted? De a platosok mindig 100, ja. Ja, valami ilyesmi. De azt hiszem össze is lehet számolni nagyjából mennyi gomba kell a teljes fejlesztés, az azt hiszem az valami 3600 gomba. Mindig elfelejtem, nekem nincsen ez felírva. Meg ez nem egy ilyen nagy érdekesség, mert ezt senki nem akarná inkább hallani. Na jó van, nézzünk kazamatákat. Mire van esélyünk? Hát szerintem nem sok mindenre. 4003. Ó. Lehet a platosokkal együtt, ja. Hát amennyire drágú, meg 200 darabja, de azt hozzá kell tenni, ugye, hogy 10 darab speed, 10 darab gold bónusz van. Ugye 25-50, 75-100, 125, 150, 175, 200. 200-200, még 10x200, és utána még 10x100. Ja. Valami ilyesmi. Azzal elvileg pont kijön. Tudjátok. Milyen csicskák a segítőim? Mi van veletek? Szabadnaposok vagytok? Vagy mi van? Unge! Hú, azért olyan fasz a portrét kapni, mint az unge. Nem ez a portréja. Van ennél faszább portréjai egyébként. Hát nem tudom, melyik ellen lenne esély. Még már háború is annyira random faktor, hogy itt már nem is a felderítő múlik amúgy, hanem a háborgón. Kövi hétvége a bomba event is? Yes! De van egy event táblázat, meg egy event lista a Shakespeare Fitchy tudnivaló hírek szobában amúgy. De meg amúgy én is csinálhatnék egy ilyet, hogy... Várjál csak. Nézd, milyen jó fej lesz a Norbert, figyelj! Tessék! Fekjöz eleventek! És ott a link, a rákatint, az ott mutatja sorba az eventeket. Jelenleg most a 11. heti eventeket nyomjuk. 12 lesz a következő. Utána pedig újra kezdődik az egyese. Ma SMP-ból csekítettem a srácok projektjében kicsit durni a földet. Halihó Petra, halihó. 10 szarul vagytok amúgy? Rohadt életben, mindenki szarul van. Én is szarul vagyok. Bár már jobban egy fokkal, azért. Úristen, mekkora testépítő állat! Hát ez bali! Ez bali lesz nyáron! Nem hiszitek el nekem, Gert? Bali akkora motivációban van, hihetetlen. Hú, de szép háborgások voltak. Boldogat! Mond a szülcsi napcsid! Mi a fene? Nem boldog születésnapot. Pöcsöd érjen buká... Ja, várj. Petráról beszélünk. Bocsi, akkor... A szíved legyen minél nagyobb. Nem azért, hogy kiukadjon a helyéről. Vagy valami ilyesmi. Éjszakás? Ó, jobbulást. Kitartást inkább. De jó ég. Hát, ezek rohadt esélytelen kazamaták. Hát a mágusnál kéne inkább szétnézni. Hát ha? Ja, inkább nézzünk szét a mágusnál. Ezt vertük el az előbb. A tököm se tudja. Jobban fizet? Hát attól függ, de amúgy igen. Nagyon jó lesz a kövi hét, te jó Isten, nagyon király lesz. Én is várom, 3 napon keresztül 40-et pörgethetek és 20-at dobhatok mind a két karival. Gyűjtöm ki a háborúval az összes követ, let's go. De ez úgy van, ez gyűrűkurásra hasonlító kazamata, ez Harry Potterre hasonlító, ez trónokharcás volt, bár ezt végigvittem, de ezt is nem mentette le. Végigcsináltam az Esteros srácok, és nem tudom végigmutatni. Nem tudom megmutatni az utcsó ellenfelet. És tudjátok, hogy miért? Innen üzenem a plájának. Hadd csinálják már meg azt, hogyha kész egy kazamata és nem tud többet megnyitni, akkor tud lementeni. Mert folyamatosan tölt a gombaikon. Amikor lementenéd a kazamatát. Nem tud lementeni kvázi.
Mert bedobja a Vint, és ugye ott van alatta, hogy menzsd le a kazamatát. És akkor egy rohadt nagy gombaikont dob be, mert ugye nyilván kiakad, mert abban a szobában már nem tudsz lenni, mert teljesítetted. És nem tudod lementeni a kazamatát. Mennyire gyér? Azt a mocskos. Vagy csak nekem nem sikerült. És rohadt szomorú volt, hogy ez volt a 19. És nem tudtam az utolsót megmutatni nektek. Iszonyatosan szar érzés volt amúgy. Ami nem tudom, hogyha az Esteroszt megcsináltak, akkor melyik kazamata ellen lenne esélyem. Hát még ez nem lenne annyira nehéz szerintem. Ó, de! Feldrítő még múlhat talán. Elég szépet kritelek amúgy együttésre. Ese falat nincsen. Két sponzó nincs egyszerre. Oh shit! Volt nagyon szép lett volna, te jó ég. Ott mi történt? Igen, Domi. Ó, franc. Köszönöm szépen, Gyuri meg Norvi. Na, van szívesen. Üdös francba. A kampány zenéje? Ja. Meghallgattam. Nekem nem fog úgy ütni, hogy tudok még egyszer. Hát, ez elég baj. Kartás. Megértem Libiravinak, hogy én fogok neki klippeket küldni, csak a héten nem volt annyi energiám, hogy offstream leüljek a gép elé. Szóval, ja. Szeretném, hogy ne ő válogassa ki, mert az is idő meg munka. Annyit klippeltetek a hónapban, hogy szerintem megéri azt, hogy küldöm neki. Ez tényleg azon múlik, hogyha a Federítőm sokat ki tud térni. Na, legalább csóri beteg embernek add már meg. Vagy gyógyulgató embernek. Nem ütött semmit rá a felderítőm. Most se. Meg hát az idő, mire megvágja Libra, nyilván. Ahogy ő szeretné. Aztán megmutatja a végeredményt, és megbeszéljük. Mágusom szépet ütött. Elég fos. Megyek pörgetni a kazikat? Hát nem, látod, hogy nem így működik, mert nem nyerek kazamatát. Velem együtt a segítőim is betegek, vagy nem tudom. Amik az a 180 milliós kritet tudtam együttésből kihozni. Hát, közel 200. Tehát ha a felderítő meghagyja egy 150 milliónál a HP-ját, és én tudnék egyet kritelni, na az menne hatalmasat. Hallott, tesó? Az annyira jó lett volna. De most meg itt fog fájni a lelkem, mert biztos be fog egy olyat dobni, ahol 150 millió HP-ja marad. És nem fog kritelni a karakterem. Tuti. Egészen biztos. Hát ez baj. Na, de most nem is akarnak rá sebezni. Fuck. Ó, ne! Meg azt hiszem, talán itt az utcsó kettő az mágus. Maybe. Tehát az utcsó kettő még elvileg még könnyebb kazamata is. 2-1 arány értelem. Bár attól függ, hogy mi tetszik neked. Igazából. De legyen mindig több az értelmed általában. Van ilyen meta, hogy mit szoktak, meg mit érdemes, de már vannak olyanok is, akik minden kasznál egy-egy arányoznak, és itt nem a mágusra gondolok feltétlen. Van, aki háborgónál is egy-egy arányjal játszik, van, aki a felderítőt is egy-egy arányba játsza, szerintem az amúgy elég érdemes, mondjuk ez ugye elég OP, például Strider a legjobb példa, úristen, az a pali mekkorát megy amúgy a játékba. Nem tudom. Lehetetlen ez a kazi? Nem feltétlen.
Az ez a játék kicsit random faktor egyébként. Tehát hogyha a Federitom azt akarja, hogy ő most tizet kitérjen folyamatosan és folyamatosan kritelek mellette, akkor meg vagyok. Mert most jelenleg a Federitom nem akar semmit csinálni. Közben egy fél pillanatot kérek, srácok, bocsi. Na, vajon ez lesz? Na, de ahogyis. Francba. Hát ez... Ez annyira nem volt szép. Maradjunk annyiba. De érted, leveszi... Ó, te édes Istenem. Ez annyira a Federitom múlna amúgy. Olyan szépet üt a mágusom, olyan szépet ütök én is. És leszarja a Federitom. Vágod? De... Krisz, én eddig sem észlelek hülyének, én azt mondom, hogy én nem akarok egy-egy arányba statuálni. Tehát, nem észlelek hülyének. Csak furcsálom, de ja. De hogy van sok. Öt gombám maradt. Fuck. De ezt mondd azoknak, akik spamelik ezt a játékot amúgy. Én csak nézni akarom, hogy a Federitom mennyit üt. Semmit! De retek! De miért ilyen, szemét? Hallod? Hozd már le! Ez borzasztó. Ez a százalék esély erre megvan amúgy. Tehát a Federitomnek a százalék az teljesen random. Micsodát? Szokott zub streamálni amúgy. SF-et én mondjuk zubtól nem láttam még. De mondjuk neki nem áll érdekébe SF-et streamálnia egyébként sem. De zub is SF-ezik egyébként. Nem is akárhol amúgy. Bolondos V27-en tolja az ipart. Miért hittem, hogy V27? Miért hittem, hogy V27? Lehet azért, mert harci mágusod van, azt hiszem. És nekem a harci mágusom V27-en volt. Lehet, hogy ezért. Azt hiszem, harci mágusod van talán, nem akarok hülyeséget mondani. Na, ez már egy szép kezdeményezés volt, mágus. Vagy Federitom, bocsánat. Szerencsét hozom 40%, mondd ki a nevem és nézd a plafonra. KK noob, alsom OS 0. Milyen szerencse ez? Megrontod a Federitomet. Getsza. Vágjuk már tarkon ezt a kunigundát. Jó, mondjuk én nem bántatom, mert hölgy. De könyörgöm, essen már el a csúszós padlón egyszer, légy szíves. Azt mondtad 40, nem 100, true. De nincs olyan, hogy százalék arány, vagy igen, vagy nem. Amúgy meg. Haj, de jó. Hát ez haláli. Kazamatánál mindig így kell felfogni, vagy igen, vagy nem. De hogy én is spamelhetném, hogy ó, adja be, mit fogok én itt tökölni, dehogy is. Tököljünk szépen, arra van. Vagy leszpemeljem? Nem, semmit nem érek el vele. Oh shit. Hát ez baj. De érted, közel 200 milliót kritelek? Hát ne csináld ezt velem, légy szíves. Ezt annyira rossz látni. Ezt annyira borzasztó látni amúgy, ez valami hihetetlen. Mit csinált a mágusom? Csak hogy tényleg tudjam. Nagyobbat kritel a mágusom, mint én, ez megvan? Jó, csak azért, mert nagyon OP fegyvere van. OP fegyvere van, mint nekem, továbbfejlesztés nélkül. Bassza meg, olyan szórásom van a mágusnak. 1704-1001. Csak mivel budis item, azért nem rakhattam a sajátomra.
mert ez ugye 13-szoros fejlesztés van. Nagyon szép eszcseb ez a mágus, amúgy csak a feldrító nem tesz érte semmit. Légy szíves, Kunigunda! Á, nem. Nem lesz akkora szerencsém. Ó! Nem skippelem. Légy szí. Istenem. De ez is ugyanez. Rávágott 200 milliót a mágusom. Gyönyörű szórása van amúgy ennek a fegyvernek, te jó ég. Ha cserélnék fegyvert a mágusommal, mi történne? Még nem 35 millió lenne az összsebzésem valószínűleg. What the fuck? Már mi van? Ja! Csak ugye nincsen sok különbség. 1 millió HP különbség van. Tényleg nagyon kevés a különbség. Hát csak... Azt a kurva! Mit csinál? Ne tedd ezt velem! Ember, hát 2-20. Nagyon jó ez a fegyver. Csak szemétláda az ellenfelem. Mármint a Federitő, bocsánat. Aki ilyen kedves szavakkal illetem, oké, persze nem akar segíteni. Érted, ha már 200 millió HP-n maradna az ellenfél. Ah. Istenem. Szép estét, Lauci, szép hétvégét, meg minden ilyesmi persze. Nem leszek holnap. Hétfőn leszek legközelebb, aha. Az jó. Hát ez remek. Haj, de hallod, valahogy mindig úgy érzem az ilyen kazamatázásnál, hogy egyre többet próbálunk, annál, tehát már csak karcolgatják a végén amúgy csórit. Kajak karcolják amúgy. Jó, mondjuk 121 millió. Megéri gombával spamálni? Attól függ, én streamben biztos nem fogok. Offstream meg nem szoktam kazamatázni, szóval, ja. Tehát én ebben semmi élvezetet nem látok, hogy lehet, hogy talán több kazamatát leperget, és akkor elverem, és akkor jó Isten, de jó vagyok. Csak nyilván a nagyobb probléma az, végigpofázom ezt a mondatot addig, ameddig spamelem, hát ha beadja. És akkor mondom, hogy így miközben beszélek, ti epilepsziásomat kaptok, miközben ezt nézitek. De lényeg, hogy hiába spamelem le, nem fogja beadni nekem a kazamatát, hogy vissza tudjam nézni. Mondjuk ez se spamelés. Ezt ilyen izével szokták, így. 40 millió az csúnya volt. Á, lófasz habba, hagyjuk is. Egyre kevesebb van, igen. Pont ez a lényeg, hogy ilyen hülyeségekkel nem akarom elcseszni. Látod? Mert próbálkozni szeretnék streambe, de totálisan elkúrni azt, hogy egy normálisabb dologra elhasználhassam. Érted? Farmolni egyet a kertbe? Ütös már nekem egy jó paradicsomot. Adnám. Hát, ez szomorú. Na mindegy. Megpróbáltuk, maradjunk annyiba. Hiszem ez az ellenfél lesz amúgy is a legnehezebb. De azt mondtam, a másik kettő azt hiszem mágus, szóval az mondjuk elég király lenne. V50-en nem volt karakterem? Persze, volt V43-on, V31-en, V27-en. Nem tudom, csomó karakterem volt, csak már egyiket sem hagytam meg. Speedzerón is volt, S20-on is volt. De szerettem volna redukálni a karaktereim számát, és így jelenleg kettő karaktert használok már csak. Sok karakter volt. Tehát, hogy az, hogy napi szinten én csak végig kattintgassam és ne élvezzem a játékot, úgy én nem szívesen
Én úgy nem szívesen hagytam meg ennyi karaktert. Amikor figyelni kell erre a célre, arra az erőtámadás, arra az erőtámadás, arra. Nekem az nem. Nekem az annyira nem jön be. Nyilván itt az erődös díj nagyon nehéz tud lenni. Tehát, hogy egy karakter kezdete addig jó, amíg nem kapsz meg annyi opciót, amire ténylegesen figyelni kell. Tehát itt például az Arena Managerről beszélek, a kedvencek megszerzéséről, nem etetéséről, megszerzéséről. Mi van még? Az erődfejlesztés, az alvilág fejlesztése. Tehát, hogy ha nagyon sok karaktered van, összezavarodsz ezekben. Én legalábbis összezavarodtam már háromnál több karakter esetében. A V50-et csak azért hagytam ott, mert nekem annyira nem adott olyan érzést, mint az a másik két karakter. Ez egy nagyon hülye indok, én azért hagytam ott a V50-et. Az S20-at azért már háborgó lett ugyanúgy, de háborgót is szerettem volna kezdeni. Másrészt meg a V50 nekem nem adott akkora jó érzést, miközben játszottam vele, mint az S6-os karakter, meg a V46. Igazából. Jó, vagdos első, hogy kertet mutasd már majd mindennapi képekbe Discordon. Nem azt mondom, hogy lakcímmel, meg ilyenekkel, érted? Hol tároljátok az értékeiteket, meg hasonlók, de ja. De ja, holnap nem vagyok srácok, szerintem nem is probléma, hát, hogyha jobban leszek hétfőre. Következő alkalommal hétfőn találkozunk, és köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, és csak az SF miatt volt itt.